A gödöllői kastély kertjében sétálgatok, ahol egykoron Sziszi is sétált. A következő percek a kerté lesz, és kiderítem, hogy mit kell tudnunk az olajfákról. Kertünk ékelje a növények, a következő percekben egy különleges fát, az olajfát fogjuk bemutatni, eláruljuk, hogy hogyan kell gondozni, hogyan kell kiültetni, szóval mindent elárulunk az olajfákról, de egy picit beszéljünk a történetéről az olajfáknak. Egyáltalán mióta elérhetőek Magyarországon? Magyarországon az olajfák azok már jó pár éve megjelentek a hazai kertekben. Azt tudni kell erről a növényről, hogy ez egy mediterrán növény, ami jellemzően az olasz-spanyol régióban található meg. Esetleg a nyaralásunkkor, amikor láttunk ilyeneket, akkor megjelenik az emberben egy vágy, hogy szeretne otthon is egy hasonlót. Ahogy változott az elmúlt években a magyarországi klíma is, egyre inkább egy felmelegedésnek, illetve inkább azt mondom, hogy változásnak vagyunk a tanúi. Úgy egyre bátrabban hozták Magyarországra is be a kerttulajdonosok ezeket a növényeket, és jelent meg a magyar kertekben is. Itt körülöttünk olajfák láthatóak, mindegyik egy picit más. Ez miért van? Így igaz, ezt minden növényről tulajdonképpen el lehet mondani, hogy attól függ, hogy neveljük, hogyan alakítjuk ezeket a növényeket. Itt tudom mutatni, hogy tehát ez cserjének van nevelve, ez rögtön tulajdonképpen elágazik a tövétől, és akkor egy ilyen bokros, kicsit terebélyesebb hatást kelt. Léteznek olyan példányok is, amik például ugye törzsre vannak nevelve, illetve az eredeti formájukat mutatják, tehát egy szép törzs, és utána indul a lombkorona. Ebből lesz olyan, mint az a nagy? Igen, sok év alatt ebből nevelhető egy ilyen fa. Itt a mellette lévőn már látok pici virágokat is. Ez majd olajbogyót hoz? Tudnak teremni ezek a növények, de azért azt tudni kell, hogy jellemzően a mediterrán térségben őshonosak ezek az olajfák. A magyarországi klíma mellett egy-kettő olajbogyó be tud érni, de azért arra ne számítsunk, hogy ebből olívaolajat fogunk otthon préselni, vagy a pizzára teszünk. Maximum egy-kettő beérhet, de nagy terméshozamot azért ne reméljünk tőle, inkább ezek díszítenek. Tehát ne ezért tartsunk olajfát. Ne ezért tartsunk, hanem azért, mert különleges, szép. És egzotikus. Nagyon fontos beszélnünk az olajfák gondozásáról. Mennyire kell odafigyelni rá, mennyire igényes ez a növény? Azt gondolom, hogy ez egy nagyon igénytelen növény, sokan azt gondolják, hogy nagyon nehéz, meg különleges odafigyelést igényel. Alapvetően az élőhelyén ez egy roppant igénytelen növény. Magyarországon is a mostani klimatikus körülmények között ez könnyen tartható növény, öntözésére oda kell figyelni, de nem túl vízigényes, hogyha napot kap, azt nyilván szereti, mint minden mediterrán növény. Amennyiben az ültetőedényében tartjuk, tehát egy kospóban és mondjuk a teraszon, akkor ott arra kell odafigyelni, hogy ez egy véges tápanyagtartalommal rendelkező ültetőközeg, tehát évről évre egy kis tápanyag utánpótlást igényel. Amennyiben kiültetjük, az egyetlen olyan tényező, amire jobban oda kell figyelnünk, azok a téli mínuszok, illetve a fagykárok elleni védelem, de erre is ma már tökéletes technológiák vannak, illetve bevárt módszerek. Mik például ezek? Arra kell figyelni, hogyha cserépbe van, kaspóba és teraszon, akkor a gyökérzónáját is valamilyen szinten azért érdemes védeni, hogy ne fagyjon át télen, egy kis szigeteléssel körbe kell rakni, lehet ez egy kis újságpapír, lehet ez akár hogyha a kertbe lehúzzuk, akkor egy kis lombbal betakarjuk. Kiültetve pedig arra kell figyelni, hogy a lombkoronája, tehát a levélzete az ne szenvedjen fagykárt. Áttetsző, légáteresztő fátyolfóliák léteznek már a piacon, amikkel lehet takarni a lombját, hogy ne szenvedjenek fagykárt, és igazándiból erre kell odafigyelni egyedül. Hogyha odafigyelünk a gondozására, akkor gondolom hosszú-hosszú évekig csodaszép marad az olajfánk. Ez így igaz, egyre inkább fog nőni, tudjuk alakítani mi is a lombját, tudjuk ilyen kompaktan gömbnek tartani, hogyha egy kicsit bohókásabbat szeretjük, akkor meghagyjuk a friss hajtásokat, és akkor terebélyesebb lesz, egyre inkább vastagodni fog a törzse, és a dísze lehet a kertünknek, vagy a teraszunknak. Tehát akkor metszhetjük, ahogy szeretnénk. Így igaz, ez egy metszhető, könnyen metszhető, sőt szereti is, hogyha nekiesünk úgymond egy metszőollóval.
A most itt körülöttünk látható példányoknál létezik egy, azt mondom, hogy exkluzívabb típus is, ezeket nevezzük őstörzses olajfáknak. Ezeknek a kora 70-80 évtől kezdődik, és akár több száz év is lehet. Ezek igazán exkluzív elemei lehetnek a kertünkbe kiültetve. Azt tudni kell, hogy ezek azért már egy magasabb árkategóriát képeznek. Mikor kell kiültetnünk egy olajfát? Van erre valamilyen szabály? Azt szoktuk mondani, hogy 2 fő ültetési időszak van, az egyik az a tavaszi, a másik az az őszi. A tavaszi ültetési időszakban, amikor most vagyunk, az tökéletes időpont neki. Ilyenkor egy kicsit jobban oda kell figyelni a nyári öntözésre, illetve még ősszel van egy olyan időszak, amikor kiváló alkalom nyílik ültetni fákat, akár olajfákat is, akkor megkapja a téli csapadékot egy kiültetett növény, kicsit biztosabb az eredése, úgyhogy mind a 2 időszakot igazándiból választhatjuk, de azt tudni kell a konténeres növényekről, hogy azok egész évben ültethetők, akár nyáron is, tehát nincsen ilyen szabály, hogy akkor nem lehet, csak akkor kifejezetten nagyobb figyelmet igényel az öntözés. Zoli, akkor, hogyha összegezni kellene, hogy miért ajánlod az olajfát a kertbe, akkor mit mondanál? Azt gondolom, hogy nem annyira bonyolult a tartása, mint sokan félnek tőle, éppen ezért bátran ajánlom, és azért, mert egy igazán különleges növény, és egy kicsit vissza tudja varázsolni a kertünkben azt a hangulatot, amit egy olasz vagy akár egy mediterrán régióban töltött nyaraláson éreztünk, kicsit újra a mediterrán régióban érezhetjük magunkat a saját kertünkben.